Sziasztok! Jancska Briga Minecraft. Tanikával bemutassuk, hogyan trollkodjatok sokféleképpen. Jancska, itt vagyunk a lyukba! Oké, hoppá. Akkor én is beírom azt, hogy teleportál. Találkozunk a Portal Warpnál. Találkozunk a Portal Warpon. Jársz a portálos helyhez, ott van a gendermanus. Azt spammolunk az endbe. Ott van a gendermanus mögött ezt a puszi. Mögé fog teleportálni és lelő. Akkor az troll. Jancska, gyere már! Minecraft trollkodás. Enderman kontra Jancsika kontra Diamond Man. Hol vagy? Jó, ügyes vagy! Nem látom, hol van a pecsában van a cuccél. Na, trollkodj! Na, először fogjatok egy tüzes gyémántkarot, üssétek meg az Endermant, és... Én nem tudom. Én meg pedig troll. Meg prezentálok nekik. Ott ideges. Bassza! Bassza meg! Ha én látom volna az Enderman és én ütöm meg, troll. Troll! Alig van életem, már megint megkéne többet, de ne ölj meg! XP! XP. Jancska, segít! Bazd meg, akkor nem séma, különben megöllek. Segít már! Nős meg! Akkor már én előlek. Különben a halálodat adod. Okay. Akkor én kiutok magamtól. Na, Kettőd! na, menj innen! Menj innen! Menj innen! Rossz kutya, ül! Shift! Anyádat űzd meg! Nem tudok itt felütni! Na ez jobb belátásra fog bírni? Na én figyelmeztettelek! Nem törne neked nyilatni, ne engem! Vágta meg! Igen, láttam, hogy kinyírtad. Inkább homén legyünk, oké, a házunknál. És felvettem. Na ez lenne már a troll videó, egy kis troll videó, a trollkodsz. Elérd azt, hogy minden! Most a következő trollkodás, nem tudom, hogy nekem a textúrapakkot váltottál, nekem csináltál textúrpakkot, de közben így trollos textúrpakkot, de így trollkodsz velem. Jó kaja. Jancska, ne trollkodjuk már! Menjünk! Fúj! Fújjak, valami hatási! Ha nézem meg. Jancska, menjünk rá! Hiszen ilyet van az ember, Tomika.
Én szerintem ennyire magotról. Sziasztok!